a 65 év felettiek 10%-át. A 80 éven felüliek legalább 20%-át érinti a szellemi hanyatlás súlyosabb formája. Sajnos hazánkban még mindig tabu erről a betegségről beszélni, és emiatt a betegek nagy része nem részesül kezelésben. Mindannyiunk érdeke, hogy változtassunk ezen. Legfontosabb a rövidtávú emlékezet zavara, amihez társulnak még gondolkodási képességekben hiányok, és ezek együttesen már a mindennapi funkciókban, a munkában okoznak funkcióvesztést, emiatt az alkalmazkodása a mindennapi aktivitásban károsodik, ekkor kell felfigyelni elsősorban a környezetnek, a családtagoknak erre a betegségre. Egyre érdektelenebb lett nagyon sok minden iránt. Az öltözködésével volt a legnagyobb probléma, és az egyre jobban fokozódik. Nem tudta a sorrendet, hogy hogyan kell fölvenni. A személyhigiéniával is problémák voltak. Nem tudta azt sem, hogy hogyan kell normálisan megfürödni. Be kellett látni, hogy itt segítség kell, és hála Istennek sikerült is találni nagyon jó orvost, ahova 3 éve járunk most már. Az enyhe szakaszban általában a környezet figyel fel a betegségre. Beteg is megélheti ezeket a panaszokat, de gyakoribb az, hogy a környezetnek kellene észrevenni azt, hogy többször visszakérdez ugyanarra az információra, többször említi, visszatér. A középső szakaszban már kiterjedtebb gondolkodási zavarok vannak, a figyelem súlyosan károsodik. Megjelennek az úgynevezett magatartási zavarok, amikor a beteg már tévesen értelmez ingerületeket a környezetből, úgynevezett halucinációs jelenségek léphetnek föl. Agresszivitás, nyugtalanság jelentkezik, éjszakai alvás problémák jelentkeznek. Sajnos általában ebben a szakaszban kerül a beteg orvoshoz. Ezek a magatartás tünetek azok, amik először a környezet figyelmét felhívják. A súlyos szakaszban már testi panaszok is megjelennek, székletvizelettartási problémák, a járásnak a meglassulása, visszafogottsága, eszközhasználatnak a zavarai, a mindennapi egyszerű funkcióknak a zavarai. Nem volt agresszív, nem volt kötekedő, magába zárkozott, leült, ott ült. Ha 3 órán keresztül ott ült, szótlanul. Ha adtam neki ebédet, megette, nem, akkor ott ült és várta. Szóval ilyen teljes tehetetlen és ilyen semmi kezdeményező készsége nem volt semmiben. Egy idő után azt vettem észre, hogy elment, és egy 4 óra múlva visszajött, és mondom, hát most mi van? Azt mondja, nem volt nyitva a posta. Szóval akkor feltűnt az, hogy ő nem talált oda, vagy szóval eltévedt. A demensbeteg ellátása mellett a gondozókra, családtagokra hárul nagyon sok feladat a betegség lefolyása során. Az enyhe szakaszban a családtagoknak, a környezetnek a szerepe elsődleges a betegség felismerésében, a korai jeleknek a megtalálásában. A középső szakaszban általában a felügyelete fontos a betegnek. A magatartási zavarok miatt, az akkor megjelenő tünetek miatt a család gyakran kétségbe esik, a beteg nem ismeri meg a családtagokat, a környezetét, nyugtalan. Ilyenkor erős érzelmi reakciók jelentkeznek a gondozók részéről, a beteg számára pedig folyamatos felügyelet szükséges. Felborult a nappal az éjszakával nála. Sajnos átfordult teljesen, és éjjel volt fent, nem hagyott aludni senkit, jött-ment, dolgozni akart, csinálni akart valamit, és nem tudtuk, ugye egész nap az elég fárasztó figyelni az ilyen beteg emberekre, a demensekre. 3-an nem tudtuk már ellátni úgy, hogy az éjszaka is beleférjen. Azt érzi, hogy hozzátartozunk, de most konkrétan, hogy lányai vagyunk, szerintem azt már ő nem tudja. A 3. szakaszban már a beteg ápolása is előtérbe kerül, 24 órás folyamatos felügyelet mellett mindennapi funkciókban ápolási segítségre szorul. Nagyon fontos a korai felismerés, akkor lehet készülni a későbbiekben bekövetkező gondozói terhekre, tehát nagyon fontos, hogy minél korábban felismerve a panaszokat háziorvoshoz, majd a háziorvoson keresztül szakorvoshoz jussanak el, akik aztán kivizsgálják a demencia tüneteit.